De örülnék, hogyha nem jönnék. Hát nem átadtál. Azt szoktam megkérdezni, hogy ugye ez ügyészségi szakaszban van jelenleg. És ugye ott a Fóti polgármester, vagy a Fóti alpolgármester szájából elhangzott az is, hogy ilyen mondat is szerepel a szövegben, hogy mi azért MSZP-sek vagyunk, az egyik szereplő ezt mondja. Hát ez még nem egy kivizsgált, hogy amiről tudjuk, hogy mi lesz a vége. Így van, és nem állítottunk semmit, pusztán kérdeztük, hogy valóban mi lehet Kövér László képviselő szerepe ebben az ügyben. Egyáltalán mi történik ott Forton, mert ugye nagyon megdöbbentő dolog került nyilvánosságra a hangfelvétel alapján, és szeretnénk ezt elősegíteni, hogy nyilvánosságra kerüljön az igazság, a valóság. De hát akkor ez nem feltétlenül biztos, hogy csak a Fideszről szól, az, hogy Kövér László, mert egyébként az MSZP-ről is nyilván. Az a helyzet, hogy egyedül Kövér László neve hangzott el, és a tudomásom szerint és a híranyag szerint két fideszesei prominens beszélgetett ezen a hangfelvételen. Tehát én igazából nem tudom, vagy nem látok összefüggést, hogy egy szocialista személy hogy keveredhet ebbe vele. Maga az alpolgármester olvasta ezt a részletet fel a szövegből, ami elhangzott, hogy mi pedig azért MSZP-sek vagyunk. Tehát nekünk ez a felvétel megvan. Értem, én erről nekem nincs tudomásom, hogy ez a mondat, akkor ezek szerint nem jutott el hozzám. Azt szeretném megkérdezni, hogy amikor Humboldt György kiderült, illetve az SZDSZ-es prominensekről tehetett a 6. kerület, vagy az Ucsleg, hogy akkor miért nem álltak ki sajtótájékoztatóra? Szerintem ez a kettő, tehát nem függ össze, ez nem a jelen sajtótájékoztató témája, úgyhogy igazából ezt nem kommentelném, mert ez nem ide tartozik. Lehet, hogy az is hasonló, hogy nem az is koalíciós. Ezt nem tudjuk. Tehát még ugye az is nyomozati szakaszban van, még a Cukság még már nem, de mi most erre a Kövér jelenségre szeretnénk a figyelmet felhívni. Ott a volt is valahol, sok kis fajtás mindenhol, újra esik korra.